Sziasztok! Gondolom a Facebookon már láttátok, hogy megérkezett az új bukósisak és autóklíma fertőtlenítő berendezésünk. Most szeretném nektek a gyakorlatban is megmutatni, hogy hogyan működik. Az első lépés, elindítjuk az autót. A klímánkat belső kerintetésre kapcsoljuk. Szállunk, megfogjuk a klímatisztítónak a csövét, és behelyezzük az autó utasterébe. Felhúzzuk rá az ablakot, hogy minél kevesebb fertőtlenítő menjen el. A következő lépés, bedobjuk a pénzt a gépbe. A gép csak annyi pénzt fogad el, amennyibe a tisztítás kerül, 1500 forintot. Az autó klíma fertőtlenítő gombját megnyomjuk. Itt jelzi az időt, és egy hangjelzéssel jelzi, hogy elindult a program. 8 perc, és ki fog fertőtleníteni a klímánk. Amint látjátok, ez a száraz gőz, ez egy orvostechnikai gőz. A baktériumok 99%-át kitisztítja a klímából, a klímarendszerből. Ez egy jó levendula illatú gőz, ez beszívja a klíma, átmegy a rendszeren, és tökéletesen kiírtja az összes baktériumot, ami a klímában van. Ezt a Covid idején fejlesztették ki épületek és zárt tereknek a fertőtlenítésére. Ebből ez egy van az országban, és Európában is tudtam majd csak 2 Hollandiában. Bízom benne, hogy elnyeri a tetszéseteket, és minél többen kipróbáljátok, és szeretnénk kérni majd visszajelzést, hogy mi a véleményetek a berendezés használatáról. Ez a számláló mutatja, hogy mikor jár le a program, a gép hangjelzéssel is jelzi, 8 perc. Visszahelyezzük a helyére, és készen vagyunk. Nem kell szellőztetni, mint az ozonos tisztításnál, ez egy nagyon jó illatú gőz, és tiszta az autón klímája.